Sziasztok, kedves diákok! Sziasztok! Köszönöm szépen a bátorító szót, kicsit én is izgulok, de ez megszokott nálam. Nagyon nagy szeretettel köszöntünk benneteket itt a Papp László Sportarénában, és köszönjük szépen a tanároknak, kísérőknek szintén, hogy segítettek titeket elhozni ide. Hát azt már tudjátok, hogy miért jöttetek, és azt gondolom, hogy nagyon-nagyon fontos az, ami itt elhangzik, amit kaptok itt, ezt szeretnénk kérni benneteket, hogy vigyétek haza a szívetekbe, és kicsit érezzétek azt, hogy ez most rólatok szól, hogy valami bátorságot, valami olyan csomagot kapjatok, amire nektek szükségetek van. Mielőtt viszont tovább megyünk, akár a gondolatommal, akár a kedves vendéggel, aki fog jönni, szeretnék egy-két szót mondani, hogy kik vagyunk mi. Mi a Nem adom fel alapítvány vagyunk, és 2006 óta működik az alapítvány, és nekünk nagyon-nagyon fontos, hogy mind a sorstársaknak, mind pedig a világnak át tudjuk adni, és együtt tudjuk érezni azt, hogy nem szabad feladni. Nagyon-nagyon sok programot csinálunk országszerte, de van, amikor határon túl is. Ebből egyet szeretnénk kiemelni, pontosabban nem én csak szeretném felkonferálni a Nem adom fel együttest, akik egy nagyon-nagyon fantasztikus csapat együttes, hiszen már nagyon-nagyon sok helyen jártak a világba, egészen Kínától Brüsszelig, úgyhogy fogadjátok nagyon-nagyon nagy szeretettel az ők dalaikat, színpadra várjuk a Nem adom fel együttest. Érezzétek jó magatokat, és egy jó nagy tapsot. Köszönöm! Hát sziasztok! Nagyon-nagyon nagy sok szeretettel köszöntünk titeket. Nagyon örülünk, hogy ennyien eljöttetek. Mi vagyunk a Nem adom fel együttes. Ahogy Szabi is mondta, mi egy olyan integrált zenekar vagyunk, melyben a szólista énekesek kivétel nélkül sérültek. Van közöttünk látássérült, mozgássérült és értelmével akadályozott, illetve látássérült előadó. Mottónk: mindenki elég gazdag ahhoz, hogy másoknak segítsen. Fogadjátok a dalainkat nagyon sok szeretettel. Első dalunk címe Élet a földön. A földön, de nem vagyok otthon. Ha elfogy az út, ami szeretné tanít, az élet a börtön, s távol az otthon. Ha nem jön a szél, ami újra elrepít, egy iránytű a szív, ami dönteni segít, mikor az ész már elveszít. Az élet a földön épp olyan, ahogy a gyerekek játszanak. Az élet a földön épp olyan, mint egy kavargó patak. Az élet a földön épp olyan, s most együtt élhetünk boldogan. De kell az út és kell a fény, az életünk egész.
vagyok otthon, tudom, itt van dolgom, s ha elfelejtem, majd megtanít a fény. Bármerre visz a szél, őriz a sorsom, s ha engedem, mindig lesz remény. Egy iránytű a szív, ami dönteni segít, mikor az ész már elveszít. Az élet a földön épp olyan, ahogy a gyerekek játszanak. Az élet a földön épp olyan, mint egy kavargó patak. Az élet a földön épp olyan, és most együtt élhetünk boldogan. De kell az út, és kell a fény. Az élet a földön épp olyan, ahogy a gyerekek játszanak. Az élet a földön épp olyan, mint egy kavargó patak. Az élet a földön épp olyan, és most együtt élhetünk boldogan. De kell az út, és kell a fény. Az élet a földön épp olyan, ahogy a gyerekek játszanak. Az élet a földön épp olyan, mint egy kavargó patak. Az élet a földön épp olyan, most együtt élhetünk boldogan. De kell az út, és kell a fény. Nem látom a kezed, gyere! Az élet a földön épp olyan, ahogy a gyerekek játszanak. Az élet a földön épp olyan, mint egy kavargó patak. Az élet a földön épp olyan, és most együtt élhetünk boldogan. De kell az út, és kell a fény. Az élet a földön épp olyan, ahogy a gyerekek játszanak. Az élet a földön épp olyan, mint egy kavargó patak. Az élet a földön épp olyan, most együtt élhetünk boldogan. De kell az út, és kell a fény. Az élet a földön épp olyan, ahogy a gyerekek játszanak. Az élet a földön épp olyan, mint egy kavargó patak. Az élet a földön épp olyan, és most együtt élhetünk boldogan. De kell az út, és kell a fény, az életünk egész. Ha nem adom fel együttes! Egy, kettő, megy. Egy nagy tapsot szeretnék kérni Bődi Bandi bácsinak a színpad elején. A Nem adom fel együttes kiváló szólistájára. Messziről jött ember, látod, ilyen lett a világ. Csak te tudhatod, miért nem olyan zöldek már a pár. Miért nem szóltak időben a szürke trombitán? Merre van az út, hogy vannak még csodák? Itt voltál, még láthattad, hogy milyen volt a föld, s hogyan éltünk, mielőtt az élet az álmainkra dől.
Ismételd el 100 000-szer, most is bízni kell. Nyújtsd felénkedet, mi nem engedjük el. Messziről jött ember, mondd, hogy merre visz az út. Tanítsd meg, hogy ne hirdessünk újabb háborút. Messziről jött ember, mondd, hogy mindig van remény. Neked elhinném, ha mondanád, hogy merről jön a fény. Messziről jött ember, mondd, hogy merre visz az út. Tanítsd meg, hogy ne hirdessünk újabb háborút. Messziről jött ember, mondd, hogy mindig van remény. Neked elhinném, ha mondanád, s érezném, hogy merről jön a fény. Mutasd meg, hogy hogyan lehet a koldus is király. Tanítsd meg nekünk azt a dalt, ami senkinek sem fáj. Hogyan maradjunk őszinték, mikor te már nem leszel. Ha fellobban a láng, hogyan ne égjek el. Te itt voltál, még láthattad, hogy milyen volt a föld. S hogyan éltünk, mielőtt az élet az álmainkra dől. Ismételd el 100 000-szer, most is bízni kell. Nyújtsd felénkedet, mi nem engedjük el. Messziről jött ember, mondd, hogy merre visz az út. Tanítsd meg, hogy ne hirdessünk újabb háborút. Messziről jött ember, mondd, hogy mindig van remény. Neked elhinném, ha mondanád, hogy merről jön a fény. Messziről jött ember, mondd, hogy merre visz az út. Tanítsd meg, hogy ne hirdessünk újabb háborút. Messziről jött ember, mondd, hogy mindig van remény. Neked elhinném, ha mondanád, s érezném, hogy merről jön a fény. Messziről jött ember, mondd, most miért mész tovább? Megint nehéz lesz nélküled ez az elsárgult világ. Bár sohasem szóltak időben a szürke trombiták. Megtanítottad, hogy vannak még csodák. Hey, hey, nem adom fel! Sziasztok! Sziasztok! Meg összes többite igazából nagyon jó, és többször emlékeztem, hogy itt van az a hely, ahonnan elkezdődött a nem adtam fel együttes története, de azt hiszem, hogy ami a messziről jött embernek énekli, hogy nem kell már háború, nem kell veszekedés, a színpadon fogadjátok szeretettel a idén 25 éves, nem adom fel! És egyik énekesnőnk úgy talált
a eltévedt vonat előadja Nagy Kriszti! Nagy megtiszteltetés számomra, hogy életemben először Nem adom fel együttesként, tagként állhatok színpadon, itt, az arénában. Eltévedt vonat. Bármere is szállítson, az az eltévedt vonat, a sínek nélkül is robog tovább. Tudod, elveszíthetnél, de elveszett a cél, a szíved majd rátalál. Bármere is szállítson, az az eltévedt vonat, amiről azt mondták, hogy egyre ostobább. Még visszanézhetnél, de ha éppen az a cél, hogy menj tovább, csak rajtad áll. Mikor az eltévedt vonat röpít a messzeségbe, az eltévedt vonat álmokkal felcserélve, az elsárgult, elárult világ, és minden valóság. Mikor az eltévedt vonat röpít a messzeségbe, az eltévedt vonat álmokkal felcserélve, az elsárgult, elárult világ, és minden valóság. Gyerünk, hadlásszuk a kezeket! Elvágyó szíved, mint egy céltalan vonat, száguld a messzeség után. Aki nem mehetett veled, figyeld, integet, nem felejt, és visszavár. Ha egy nap visszatér, az az eltévedt vonat, bolondos tévegés után. Ünnepelünk veled, nézd a művedet, most már az út, ami visszavár. Mikor az eltévedt vonat röpít a messzeségbe, az eltévedt vonat álmokkal felcserélve, az elsárgult, elárult világ, és minden valóság. Mikor az eltévedt vonat röpít a messzeségbe, az eltévedt vonat álmokkal felcserélve, az elsárgult, elárult világ, és minden valóság. Mikor az eltévedt vonat röpít a messzeségbe, az eltévedt vonat álmokkal felcserélve, az elsárgult, elárult világ, most minden valóság. Mikor az eltévedt vonat röpít a messzeségbe, az eltévedt vonat álmokkal felcserélve, az elsárgult, elárult világ, és minden valóság. Mikor az eltévedt vonat röpít a messzeségbe, az eltévedt vonat álmokkal felcserélve, az elsárgult, elárult világ, és minden valóság. Mikor az eltévedt vonat röpít a messzeségbe, az eltévedt vonat álmokkal felcserélve, az elsárgult, elárult világ, minden valóság. Ha egy nap visszatér, az az eltévedt vonat, bolondos tévegés után. Mi ünnepelünk veled, nézd a művedet, most már az út,
ami visszavár. Köszönjük szépen! Nagy tapsot nem adtam fel, 23, és a eltévedt vonatnak a úttörője, aki vitte, Nagy Kriszti! És hát igen, nem eltévedt, meg nem elhagyott, hanem egy együttes van itt, és saját magam, aki itt vagyok, itt én végre őszintén melem, ugye? Őszintén itt mondtam, 25 éves a nem adtam fel, ami ennél sokkal örömtelibb dolog. Kedves csapatom, drága emberek, itt én, Sakál Zoltán is elmondhatja, 20 év után igazi frontember, Zoli úr! És mindenki szeretettel várunk május 13-án az Akvárium Klubban. Ja. Zakás Zoli lemezbemutatóján és a Nem adom fel együttes 25 éves jubileumi koncertjén. Egyszerre? Hát, Barnám, ez egy kicsit sok lesz, te minted. Na, hát akkor, Barna, azt hiszem, hogy tudjuk, hogy melyik szám jön, mert hogy felnőttek vagyunk, nem adtam fel vagyunk, de egy valami közös bennünk, és aki itt áll mellettem, ő is egy dolgot ígérhet, hogy amíg a nem adtam fel van, addig minket a szerelem és a szeretlek fog kísérni. Vaskó Mária, ha nem adtam fel, és Zézé, szeretlek! És köszönöm, hogy már 10 éve veletek lehetek, drága Nem adom fel együttes. Fogadjatok ajándékét ezt a dalt. Mert szeretlek. Szép vajon a fényben. Nekem szép a gyertyámat. Én már nem félek. Ha itt vagy vele, süt a nap, kék az ég, és a szerelem bennem él. Fuss el velem, álmodj velem, hát a szeretet nem csak felevél a fán. Fuss el velem, álmodj velem, az élet csak tőled szép. Szeretlek, sok-sok kell belőled, az életem veled kezdődik.
Zoli rád vár még a szép lány. Az élet túl rövid, ezért újra és újra küzdeni kell. Semmi nem adjuk fel. Szép vagy, mint a nap. Ó, a mosolyod mindig feldób. Ó, a mosolyod mindig feldób. Szép vagy, mint a nap. Te nekem, te vagy a mindenem. Az életem. Fuss el velem, álmodj velem, mert a szeretet nem csak falevél a fán. Fuss el velem, álmodj velem, mert az életem csak tőled szép. Szeretlek, sok-sok kell belőled, az életem veled kezdődik el. Csak veled kezdődik el. Szeretlek, nekem te vagy a boldogság, ezért soha nem adhatjuk fel. Szeretlek, sok-sok kell belőled, az életem veled kezdődik el. Csak veled kezdődik el. Szeretlek, nekem te vagy a boldogság, ezért soha nem adhatjuk fel. Szeretlek, sok-sok kell belőled, az életem veled kezdődik el. Csak veled kezdődik el. Szeretlek, nekem te vagy a boldogság, ezért soha nem adhatjuk fel. Szeretlek, sok-sok kell belőlem, az életem veled kezdődik el. Szeretlek, nekem te vagy a boldogság, ezért soha nem adhatjuk fel. Ezért soha nem adhatjuk fel. Az életem veled kezdődik el. A Nem adom fel együttest hallottátok. Köszönjük szépen Zolinak is ezt az energiát, és szerintem még egy tapsot megérdemel ez az együttes, azt gondolom. Szeretlek. És megígérik, hogy a legvégén búcsúzóul ajándékba hoznak nektek még egy dalt. De addig szeretnék elmondani egy kis gondolatot magammal és a Nem adom fel lelkülettel kapcsolatosan. Azt tudni kell, hogy én egészen 5 hónapos korom óta vagyok mozgáskorlátozott, és gyerekként kicsit nehezen éltem meg, nem kicsit, nagyon nehezen éltem meg az állapotomat, és azt hittem, hogy igazából én nem fogok tudni elérni semmit. Azt hittem, hogy a szobába 4 fal között fogom leélni az életemet, ehhez képest egy nagy arénába vagyok, és itt vagyok a színpadon. Hogy miért fontos ez? Köszönöm. Köszönöm a tapsot. Miért fontos ez? Azért, mert gyerekként sokszor azt hisszük, hogy én nem vagyok elég jó. De én úgy érzem, hogy felnőttként is sokszor azt hisszük. De jó tudok lenni, nagyon-nagyon sokat kell dolgozni, nagyon sokat kell küzdeni ahhoz, hogy megtaláljam a saját erőmet, a saját energiámat és a saját boldogságomat. És talán a Nem adom felnek is ez a célja, hiszen 2011-ben kezdtünk el azon gondolkodni, hogy van egy fantasztikus ember a világban, akit úgy hívnak, hogy Nick Vujicic, és szeretnénk megmutatni Magyarországnak,
az ő életét, az ő hitét, amivel segíteni tud az embereknek. És nagyon-nagyon sok levelet írtunk neki, valahogy nem ért el célra, és egyszer meghallottuk 2012-ben, hogy fellép Újvidéken. És beütünk az autóba 4-en, és elmentünk az előadásra. Jegy már nem volt, de nagyon segítőkészek voltak mindenki ott. És képzeljétek el, hogy szintén egy ilyen nagy arénás előadást tartott, nagyon sokáig későn kezdődött, és hajnali 12:30 ment el előttem, már tudta, hogy ott vagy, nem adom fel, ment el előttem, és azt mondta, hogy 2 percet ad. Hát így dobogott a szívem, hogy én, aki nem tudok angolul, tolmácson keresztül fogok vele beszélni, 2 perc alatt mondjam el, hogy kik vagyunk, milyen fontos nekünk a nem adom fel, és mennyire fontos, hogy itt legyen Magyarországon. Képzeljétek el, 2 perc alatt. Elkezdtem mondani gyorsan, és megnyugtatott, hogy stop, hogy nyugodjak meg. És képzeljétek el, hogy a 2 percből 20 perc lett, és egy hónap múlva visszajelzett, hogy jön Magyarországra. Hogy mennyire csodálatos. Azóta 4. alkalommal van itt Magyarországon, a nem adom fel, és ez az a nap szervezésében. Úgyhogy egy nagy tapsot azt gondolom a csapatunknak. Ezért fontos, hogy ne adjuk fel. És hogy ahhoz, hogy meg tudjuk ezeket szervezni, háttértámogatás, háttérerő is kell, akik segítenek bennünket, és szeretnénk a színpadra felkérni Soltész Miklós államtitkár urat, hogy ő is köszöntsön benneteket, hiszen ők azok, akik bátorítanak bennünket, hogy szervezzük meg. Egy tapsot Miklósnak. Kedves fiatalok, szeretettel köszöntöm pedagógusokat, kísérőket. Ha megengeditek, egy személyes történettel köszöntelek benneteket. 4 gyermekünk van, és a 3. súlyos betegséggel született. Akkor az orvosok azt mondták, hálát adhatunk a Jóistennek, ha 15. életévét megéli. Majd elkezdtük a küzdelmet, sok-sok gondozás, sok-sok sírás, persze öröm is sok volt. És aztán a feleségem újra áldott állapotba került. Voltak orvosok, akik le akartak beszélni arról minket, hogy vállaljuk a 4. gyermeket. Hát ha ő is ezzel a súlyos betegséggel születik. Jóisten megadta az erőt nekünk is, és másoknak is, hogy ne hallgassunk a sziréna hangokra. Megszületett a 4. gyerekünk, és épp és egészséges volt. De nincs itt vége a történetnek. Az a gyermekünk, akiről beszélek, ma már 28 éves, fél évvel ezelőtt nagypapa lettem az ő révén. Csoda. Drága fiatalok, arra kérlek benneteket, mindig, de mindig az életet válasszátok. Akár saját esetetekben, akár másokról van szó, akár pedig, ha másokért kell küzdeni, akkor is az életet válasszátok. Hála Istennek! Nicknek a szülei is az életet választották. És miután az életet választották, bár biztos sok gyötrelmük volt, sok-sok szomorúságuk volt, sok-sok sírás és nehézség volt az életükben, mégis Nick az, aki most már hamarosan itt lesz köztünk, aki mégis millióknak és millióknak ad támaszt, vigaszt, hitet, erőt, hogy minden bajban, minden nehézségben túl lehet élni sok mindent, és túl is kell, és át is kell azokon lépni, és másokon kell segíteni. Isten áldjon benneteket, köszönöm szépen iskoláknak, szervezeteknek, fiatalokat elhozták közénk, óriási nagy öröm, hogy megtöltöttük ezt az arénát,
szombat után most már másodszor is. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Köszönjük szépen Miklós államtitkár úrnak. Én nem is beszélnék tovább. Azt gondolom, hogy beszéljen Nick, és beszéljen Nicken keresztül a Jóisten hozzátok. Fogadjátok nagyon nagy szeretettel Nick Vujicic a színpadon. Egy nagy sikítást is szeretnénk hallani. One, two, three. Szeretlek! I love you very much. Nagyon szeretlek benneteket. I want to tell you that it's a privilege and an honor to be here with you today. Hadd mondjam azt el, hogy nagyon nagy megtiszteltetés és öröm számomra, hogy itt lehetek köztetek. This is my 4th time to Hungary. Negyedszerre járok Magyarországon. And I already know that I'm coming back in September. És már most tudom, hogy szeptemberben visszajövök. I love Hungary. Szeretem Magyarországot. Thank you for loving me. Köszönöm, hogy szerettek engem. And I'll tell you right now, És most szeretném elmondani nektek, I've been in 78 countries. 78 országban jártam a világon, And I'm so glad that I've been able to meet many people around the world. és nagyon örülök annak a lehetőségnek, hogy sokakkal találkozhattam szerte a világon. And many people say, oh, they're a friend of Nick Vujicic's. És sokan mondják ma azt, hogy ők Nick Vujicic barátjai. But I can tell you, I may not be their friend. I know them, but I may not be their friend. És lehet, hogy ismerem őket, de úgy nem igazán vagyunk barátok. But these people that were up on stage, De ők, akiket itt láttatok a színpadon az imént, the incredible band, ez a csodálatos, fantasztikus zenekar, the Never Give Up Foundation, a Soha nem adom fel alapítvány, they're my friends. ők a barátaim. Did you enjoy my friends? Tetszettek a barátaim? I'm thankful for Miklos. Hálás vagyok Miklósnak, He's a friend. ő is a barátom, And so many other people here in Hungary. és itt Magyarországon még olyan sokan. And I want to say I love you. Szeretném ezt kifejezni felétek, szeretlek benneteket, I'm actually retiring from crazy worldwide tours. és hadd mondjam azt el, hogy igazából visszavonulok, és nem megyek már ilyen világturnékra. Because I want to be with people in the home, my family, my children, my wife. Mert szeretnék otthon időt tölteni a feleségemmel, a gyerekeimmel, így a családommal. But I'll tell you right now, De hadd mondjam azt el nektek, I have a dream van egy álmom, to reach 8 billion people. hogy 8 milliárd emberhez érjek el. And the schools that are not able to come here today, És azok az iskolák, akik most nem képviseltethetik itt magukat közöttünk, and next year you'll see majd jövőre meglátják. some announcements that I'm going to make. Bizonyos hirdetéseket fogok közzétenni később. I'm going to be recording videos for your schools. Fel fogunk venni olyan videókat, olyan filmeket, amelyeket az iskolákba lehet elküldeni. Because this is a large stadium, Mert noha ez igen nagy aréna, but many people will never be in the stadium face to face. So I want to encourage you and your country for many more years to come. de igazából nagyon sokan nem tudnak eljönni ilyen helyekre, ezért szeretnék bátorítást mondani nektek a következő évekre vonatkozóan. I may not speak every time I come to Hungary, Lehet, hogy nem mindig fogok előadást tartani, amikor itt járok az országotokban, but I want you to hear from my mouth de szeretném, hogyha az én számból hallanátok today ma, that for the next 10 years, hogy a következő 10 évben I feel God wants me to come back to Hungary every single year. úgy érzem, hogy Isten azt kéri és azt szeretné, hogyha minden egyes évben visszatérnék Magyarországra. You are a special country, Mert különleges ország vagytok, and I'm praying for you, és imádkozom értetek, and I love you. és szeretlek benneteket. I know that today Tudom, hogy ma we have a mix of audience. vegyes
a hallgatóság, akik itt ültök. Some of you have come from a Christian school. Vannak, akik keresztény iskolából jöttek. And I'll be doing videos for Christian schools. Fogok rögzíteni videókat, amelyek kifejezetten keresztény iskoláknak szólnak. Some of you are from public schools. Aztán vannak állami iskolákból is. I'll be doing motivational videos for your schools too. Motivációs videókat fogok rögzíteni számotokra. I want you to know I love you. Szeretném, hogyha tudnátok, hogy szeretlek benneteket. And today, És ma I'm going to be talking about motivation and never giving up. a motivációról szeretnék beszélni nektek, és arról, hogy soha ne adjuk fel. Yes, I am a Christian. Igen, keresztény vagyok. My faith in Jesus Christ has given me my hope and my purpose. A Krisztusba vetett hitem adott reménységet és életcélt nekem. But today in this arena, De ma itt az arénában I've been asked to talk about motivationally, azt kérték, hogy motivációs előadást tartsak. how to never give up, Arról, hogy hogyan ne adjuk fel. how to know how beautiful you are, Arról, hogy tudjuk, hogy milyen szépek is vagyunk valójában. and also how to get out of depression and fear. És arról is, hogy hogyan kell a depresszióból és a félelmek közül kijönni. Many people see me Sokan úgy tekintenek rám, and they wonder, és amikor látnak, azon gondolkoznak, does he ever cry? vajon ő bármikor sír? You don't have to wonder. Hát, ne gondolkodj ezen tovább. I still cry. Igen, szoktam sírni. You see my foot? Látod a kis lábamat? My little foot? Látod ezt a kis lábat? Ups and downs, ups and downs. Hegytető, völgy mélye. Hegytető, völgy mélye. Höttető völgy mélye, höttető völgy mélye. Yes? Good days and bad days. Jó napok, rossz napok. And I still have my bad days. Vannak és szoktak lenni rossz napjaim. But I want to start off this speech with sharing with you my family photos. De szeretném ezt az előadást most azzal folytatni, hogy a családi képeimet megosztom veletek. I think we have them here. Azt hiszem, hogy elérhetők. Me and my wife, we've been married now for 11 years. Most már 11 éve leszünk házasok a feleségemmel. Her father was Japanese. Az ő apukája japán volt, Her mother is in Mexico. az anyukája mexikói, So she's half Japanese, half Mexican. tehát fele japán, fele mexikói. Her name is Kanae, Kanaénak hívják, and it was love at first sight. és szerelem első látásra volt a miénk. I looked at her, Ránéztem, she looked at me, ő rám nézett, I couldn't feel my legs. zsibbadtak a lábaim. When I was a teenager, 10 éves koromban and you're so worried about, am I going to get a girlfriend? Am I going to get a boyfriend? nagyon ebben a korban voltam, amikor afelől aggódunk, lesz-e barátom, Am I lesz-e ever going barátnőm, to find true love? vajon rátalálok-e az igaz szerelemre. There were many people at my school. Tudjátok, az iskolámban sokan voltak olyanok, They were sleeping with each other. akik már lefeküdtek egymással. Sex is not love, A szex nem egyenlő a szerelemmel, but love is what we need. de nekünk a szerelemre és a szeretetre van szükségünk. Sex is for marriage. A szex a házasságra van. I love my wife. Szeretem a I feleségemet, can't keep my hands off of her. és le sem tudom venni a kezemet róla, But before you're married, de mielőtt megnősülünk, we need to make the right choices. és házasságot kötünk, megfelelő, helyes döntéseket kell hoznunk. In understanding that sex is not love, Azáltal, hogy megértjük, hogy a szex nem egyenlő a money szerelemmel, doesn't make you happy. és azáltal, hogy azt megértjük, hogy a pénz nem boldogít, How many people like you on Facebook? vagy hogy hányan követnek, vagy szeretnek téged, lájkolnak a Facebookon. Some people experimenting with drugs. Vannak, akik meg drogokkal kísérleteznek, Some people are addicted to pornography and you think it's okay. aztán vannak, akiket megkötöz a pornográfia, és úgy gondolják, hogy mindez rendben van. It's amazing when you look at science Nagyon hihetetlen dolog, amikor megnézed a tudományt, and what happens to your brain when you become addicted to social media. és megvizsgáljuk azt, hogy mi történik az agyban, amikor valakit a közösségi média függővé tesz. I want you to be careful with what you choose to see. Szeretném, hogyha nagyon óvatos lennél abban, hogy mit nézel meg. I want you to know that when you look at me, Szeretném, hogyha tudnád, hogy amikor rám nézel, you need to understand the truth. akkor meg kell értened, hogy mi az igazság. That money didn't make me strong or happy. Engem a pénz nem tett erőssé vagy boldoggá. And just as you look at me as a strong human being, És hogyha rám nézel, és egy erős emberi lényt látsz bennem, you want to know what made me strong? szeretnéd tudni, hogy engem mit erősített meg? Truth.
az igazság. And when you know igazság, És amikor ismered az igazságot, when you know truth, amikor megismered az igazságot, when the world says you're ugly, amikor a világ azt mondja a füledbe, hogy olyan csúnya vagy, you can humbly know that it's nothing to do with how you look. akkor alázattal tudomásul veheted azt, hogy semmi nem arról szól, hogy hogy nézel ki. When you look at me Amikor rám nézel, and you see what I can or cannot do, és amikor azt látod bennem, hogy én mire vagyok képes, vagy mire nem vagyok képes, or you see people from the Never Give Up Foundation, vagy amikor a Nem adom fel alapítvány tagjait nézed, we all are different. mindnyájan mások vagyunk. You look at me, Rám nézel, but when you look at me, és amikor engem látsz, you don't look at my body, akkor nem a testemet látod, you look at my face, hanem az arcomat nézed. you look at my eyes. Akkor a szemembe Do nézel. you know what they say about looking people in the eyes? És tudjátok, mit mondanak arról, hogy mi történik, amikor valakinek a szemébe nézünk? That your eyes are the windows to your soul. Azt, hogy a szemünk a lélek tükre. And when people talk to me, És amikor hozzám szólnak az emberek, or after a while of speaking on stage, vagy egy bizonyos idő elteltével, amikor itt a színpadról beszélek, people forget that I have no limbs. akkor valójában, akik engem néznek, meg is feledkeznek arról, hogy nincsenek végtagjaim. Why? Miért? Not because I'm a great speaker. Nem azért, mert olyan jó előadó lennék, It's because you realize that what you're hearing from my mouth is from my heart. hanem azért, mert amikor hallod, hogy mit mondok, akkor rájössz, hogy ez a szívemből van. And from my heart to yours, És szívemből a szívedbe. I love you Szeretlek téged. just the way that you are. Pontosan úgy, ahogy vagy. You don't need to be taller Nem kell, hogy magasabb legyél. or more athletic. Nem kell atléta termetűbb legyél. I don't know if you'll become rich or not. It doesn't matter to me. Nem tudom, hogy gazdag leszel-e vagy sem, de teljesen mindegy számomra. Do you know what matters to me? Tudod, hogy szerintem és nekem mi a fontos? Who you are, Hogy ki vagy, being defined by how you make people around you feel. az által megismerhető módon, hogy hogyan bánsz azokkal, akik körülötted vannak. About 7 years ago, Körülbelül 7 évvel ezelőtt I nearly died majdnem meghaltam in an American hospital. amerikai kórházban. 6 years ago, 6 évvel ezelőtt my father died. az édesapám meghalt. And at his funeral, És ott az ő temetésén we didn't talk about his success. nem a sikeréről beszéltünk, We talked about who he was, hanem arról beszéltünk, hogy ki volt ő, how he made others feel. hogy hogyan éreztette a dolgokat másokkal. And I miss my dad a lot. Nagyon hiányzik az apukám. I learned a lot from him. Nagyon sokat tanultam tőle. He taught me many things. Sok mindenre megtanított. Some things he taught me with talking to me. Vannak olyan dolgok, amelyeket az ő beszédén keresztül tanított meg. Some things my dad taught me by getting a belt and giving me a spank when I did something wrong. Aztán volt olyan is, amire úgy tanított meg, hogy ha valamit rosszul tettem, akkor esetleg elfenekelt. And sometimes I learned things just because of how he lived. I watched how he lived. Aztán voltak olyan dolgok, amelyeket úgy tanultam meg, hogy néztem, hogy él ő. I want you to know, Szeretném, ha tudnád, here is my children itt vannak, on the screen. itt vannak kivetítve a gyermekeim. I have 4 children, 4 gyermekem van. and they love me, Szeretnek engem. and I love them. Én szeretem őket. I have a 10-year-old son, 10 éves a legidősebb fiam. a 7-year-old son, Van a második 7 éves fiú, and we have twin girls who are 5 years old. és az ikerlányok pedig 5 évesek. I'm the shortest one in the home. Én vagyok otthon a legalacsonyabb. This photo is 3 years old. Ez a fotó, amit láttok, ez 3 éve készült. And it was at that year that the oldest son, És abban az évben a legidősebb fiam he was sitting on the floor in the kitchen with me, ott ült velem a konyhapadlón, and he said, "Daddy?" és azt mondja, apa, I said, "Yes, baby." igen, babám, He said, "I wish you had hands." bár csak lenne kezed, mondja nekem. I said, "Why?" Miért, He kérdezem. said, "I wish I could feel how it was to be hugged by you." Azért, mert bár csak érezhetném, hogy milyen az, amikor átölelsz. And I'm trying to hold back my tears. Próbálom visszatartani a könnyeimet, And he says, "It's okay." és azt mondja, de rendben van. I said, "Why?" Miért, kérdezem. He said, "Because I'm strong. Azért, mert én erős vagyok, And I'm gonna hug you longer and stronger." és majd én még hosszabban és még erősebben átölellek téged. My own son
Saját fiam, could see that his daddy had no limbs. a saját fiam meglátta azt, hogy igen, az apukájának nincsenek végtagjai. And that we all have a choice. Mindnyájunk előtt ott a választás. Either to focus on what you cannot change, Vagy arra összpontosítunk, amin nem tudunk or változtatni, focus on what you can change. vagy arra figyelünk és arra nézünk, amit meg tudunk változtatni. And whatever you change or not, És bármit megváltoztatsz, vagy amin nem tudsz változtatni, it's important to keep the most important things most important. az a fontos, hogy a legfontosabb dolgok maradjanak a legfontosabbak számunkra. What is most important? Mi a legfontosabb? Who you are. Az, aki vagy. If today was your last day, Ha ez a mai nap lenne az utolsó napod, how would people remember you? akkor vajon hogyan emlékeznének rólad az emberek? Are you kind? Kedves vagy? Are you forgiving? Megbocsátó Are you vagy? patient? Türelmes vagy? Are you generous? Nagylelkű vagy? Do you tease people? Vagy szivatod az embereket? Oh, it's okay to tease people. Ó, hát nem probléma, hogyha felhúzod őket. Everyone else is teasing everybody. Hiszen mindenki szivat mindenkit. I'm gonna be cool. Ó, majd én vagány leszek. I'm gonna say swear words. Ó, majd én káromkodom. You think you're tough Úgy gondolod, hogy akkor nagyon kemény vagy? because of the language that you use? A szavak miatt, amiket használsz? You think you're tough, Úgy gondolod, hogy nagyon kemény vagy? so you pressure people to do something that you do that others don't do? Hogy nyomást gyakorolj másokra, hogy olyat tegyenek, amit te teszel, de mások nem? Like drugs? Mint például a kábítószerek? Stupid. Hát ez bolondság. I've never done drugs. Soha nem éltem Never kábítószerrel. will do drugs. Soha nem is fogok élni I don't kábítószerrel. need to swear to be cool. Mert nem kell ez ahhoz, hogy vagány maradjak. I don't need drugs. Nincs szükségem a drogra. I don't need to look like somebody else. Nincs szükségem, hogy valaki máshoz hasonlítsak. Look at my tongue. Nézd meg a nyelvemet. If someone takes my tongue and gets a sword and chops it off, Hogyha valaki fogja a nyelvemet és egy karddal kivágja, and I cannot speak, és nem tudok beszélni már, and someone gets a sword és valaki fog egy kardot, and chops off my ears, és levágja a fülemet, and someone throws me in the fire, és valaki a tűzbe dob, and I get burned, és megégek, even if I die, még akkor is, ha meghalok, you cannot touch my soul. a lelkemhez hozzá sem érhetsz. You cannot define a man by how he looks. Nem határozhatod meg azt, hogy ki az ember azáltal, hogy hogyan néz ki. So why do you negatively judge how you are based on how you look? Akkor miért ítéled meg magadat is negatívan az alapján, hogy hogy nézel ki? Why do we put people down? Akkor miért okozunk így fájdalmat az embereknek és csalódást? Oh, does it really affect people? Ó, hát igazából ez nem is hat az emberekre, It does. de hat. I've spoken now Most már beszéltem to over 1,000 schools, több mint 1000 iskolában, face to face. ott személyesen. And you know what we need more? És tudjátok, hogy mire van még nagyobb szükségünk? Love. A szeretetre. Look to the person next to you Menj, nézz rá a melletted ülőre, and give them a high five or give them a hug. adjál nekik pacsit, vagy öleld át őket. Everyone take a deep breath in, Most mindenki vegyen mély levegőt, in, and out. és lélegezzen ki. I want to tell you today Szeretném neked ma elmondani, that you have a choice. hogy választási lehetőséged van. You can walk away from here Elmehetsz innen úgy is, and say, wow, that was cool. hogy azt mondod, hogy nagyon vagány volt. Nick is a cool guy. Ó, Nick vagány kis fickó. How do you say cool? Vagány. Guy. And I thank you if you think I'm cool. És köszönöm, hogyha így gondoljátok, hogy vagány vagyok. I love you. Szeretlek benneteket. And I want you to know De szeretném, ha tudnátok, that I found the purpose. hogy én megtaláltam az életcélt. You know, most people know that the world is suffering. Tudjátok, legtöbben tudjuk azt, hogy a világban szenvedés van. Most people know that fear and depression has never been so high. A legtöbben azzal is tisztában vannak, hogy még soha nem volt ekkora a depresszió és a félelem a világban, mint And it's most. even more important for you to know what is coming out of your mouth and what are your actions saying.
Számodra viszont még fontosabb az, hogy mi jön ki a szádból. Mi az, amit te mondasz, amiről beszélsz. When you say something to yourself, amikor magadhoz szólsz. you know when you look yourself in the mirror Tudod, amikor a tükörbe belenézel a szemedbe, and you hear the silly little voice, és meghallod azt a hülye kis hangot. you're a failure. Ó, te kudarc halmaz vagy. You'll never be happy. Soha nem leszel boldog. You need to look more beautiful. Sokkal szebbnek kellene lenned. You need to blah, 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 blah. És bla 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 bla. All those little voices. Ott azok a kis hangok. You need to stop those negative voices El kell hallgattatnod ezeket a kis negatív hangokat. and tell yourself, És meg kell mondanod magadnak. I'm going to give myself a chance. Esélyt adok magamnak. And when you have thoughts and words, És amikor ezek a gondolatok és ezek a szavak jönnek, it's like seeds. akkor ezek magvak. And so whatever the seed is, És amilyen a mag, it grows. olyan dolog nő ki belőle. So if it's a plum tree, Tehát, hogyha szilvafáról you beszélünk, plant a seed, és a szilvafa magját ültetjük it el, grows plums. akkor abból másik szilvafa lesz. If you plant hatred, Hogyha gyűlöletet plántálsz, hatred will grow. akkor abból gyűlölet fog kikelni. You plant gossip, Hogyha a pletykát plántálod el, gossip grows. akkor abból pletyka fog kinőni. I don't know about you, Nem tudom veled mi a but helyzet, I want to make a difference in the world. de én szeretném, hogyha miattam jobb hely lenne a világ. There are 25,000 people dying of hunger today. Ma 25 000 ember hal éhen. I want to make a difference. Én szeretnék ezen változtatni. And you know what I did at age 19? És tudjátok, mit tettem 19 éves I koromban? didn't have millions of dollars, Nem voltak millióim dollárban, but you know what I did? de tudjátok, mit tettem? I sponsored 10 African children Elkezdtem 10 afrikai gyermeket támogatni, who had no food, akik éhezett, who had no water, akinek nem volt víz, who couldn't go to school, aki nem tudott iskolába járni, who didn't have a uniform, akinek nem volt egyenruhája, who didn't have a family. akinek nem volt családja. And the sponsorship gave them that. És ez a támogatás mindezt lehetővé tette számukra. My son today, Ma a fiam, do you know what he calls himself? tudjátok, hogy hívja magát? Not a millionaire, because he's not a millionaire. Nem milliómosnak, mert nem milliómos. He calls himself a thousandaire. Ő ezresnek hívja magát. And you know why? Tudjátok miért? Because he has earned Azért, money at home mert otthon már megkeresett, and he has a business és üzleti vállalkozást nyitott. in jewelry. Méghozzá ékszerekben utazik. He's bought jewelry Tehát ékszereket vett, at wholesale, nagy kereskedelmi áron, and then when daddy has an event, és amikor apuci valamiféle előadást tart, he sells jewelry at the event. akkor ott az ilyen előadáson ő árulja ezeket az ékszereket. He made $2,000. És keresett rajta már $2000. And do you know how much he gave away? És tudjátok, ebből mennyit adott tovább? Half of his wealth. Az ő vagyonának a felét. To feed the hungry, Arra, hogy az éhezőknek enni adjanak, give jackets and blankets to the homeless. hogy arra, akinek nincsen hol aludnia, azok takarókat kapjanak, meg kabátot. Not in Africa, Nem Afrikában, but in Texas. hanem Texasban. We have a lot of homeless people in America. Otthon sokan élnek az utcán. Maybe you don't know that. Talán ezzel nem vagy tisztában. America has a lot of issues. Amerikában nagyon sok a probléma. Very good. And I want you to know Szeretném, ha tudnád, that no matter where you are, hogy mindegy, hogy hol vagy, there is need. szükség van. People don't know the needs in the world. Az emberek nincsenek tisztában ezekkel a szükségekkel a világon. In the world, A világon there are 300 million Christians 300 millió keresztény van, that are in countries olyan országokban, that cannot practice their religion. ahol nem gyakorolhatják szabadon a vallásukat. I want you to know Szeretném, ha tudnád, that I've been to Jewish nations, Muslim nations, and many nations. hogy jártam már zsidó nemzetek között, arab nemzetek között, egyéb más országokban, And the one thing we all need to have in common
És egy dologra biztos, hogy mindnyájunknak együtt szükségünk van. is to have peace on earth. Ez pedig az, hogy legyen béke a világon. Is for more people to help each other. Hogy az emberek inkább segítsék egymást. And if you have a dream, És hogyha van álmod, dream big. akkor legyen az az álom nagy. Because I never thought that I would be a man without arms and legs to go around the world. Én soha nem gondoltam volna, hogy egyszer egy világutazó, végtag nélküli ember leszek. Dream big. Álmodj nagyot. Because I never thought that I'll be able to meet presidents and prime ministers. Soha nem gondoltam volna, hogy majd köztársasági elnökökkel és miniszterelnökökkel fogok találkozni. Dream big. Álmodj nagyot. Because I never thought a billion people in China would know my story. Soha nem gondoltam volna, hogy Kínában egyedül 1 milliárdan ismerik majd meg a történetemet. I never thought that I would be in front of a billion people in India. Soha nem gondoltam volna, hogy majd Indiában is 1 milliárd ember előtt lehetek. And in every single textbook of public schools in India. És Indiában az állami oktatás minden egyes tankönyvében. And outside of India and China. És az indiai, kínai részen kívül. Another 800 million people. Még más 800 millió ember. There's only 8 billion people in the world. A világon csak 8 milliárdan vagyunk. And with technology, és a technológia with segítségével, videos to schools, az iskoláknak készített videókon keresztül, with YouTube, a YouTube-on át, with social media, és a közösségi médiával, I've reached a lot of people. sok-sok embert értem el. And if a man without arms and legs És hogyha valaki kéz és láb nélkül can reach many people in the world, a világban ilyen sok embert tud elérni, then more Hungarians can help Hungarians. akkor még több magyar tud még több magyaron segíteni. And I'm proud of you, Hungary. És büszke vagyok rátok, Magyarország. You've done amazing things. Csodálatos dolgokat vittetek véghez. Better than Americans. Jobbat, mint az amerikaiak. In knowing the truth, abban, hogy ismeritek az igazságot. not changing from what you believe, És nem változtattok azon, hogy miben hisztek. and helping many others around the world. És a világon sok helyen segítetek. Can we thank your nation for how you've helped many people around the world? Megköszönhetjük ennek a nemzetnek azt, hogy milyen segítséget nyújt You szerte a have helped világon. a lot of people. Sokaknak nyújtotok A segítséget. lot of people. Sokaknak. And I want you to know Szeretném, ha tudnád, that previous to 19 years old, hogy 19 éves korom előtt I knew another truth about changing the world. másfajta igazságot ismertem a világ megváltoztatásáról. More than money, A pénznél több, it's your words that change the world. ez pedig a szavad az, amely megváltoztatja a Don't világot. tell me that you want to change the world until you actually start activating a change in your school. Addig ne beszélj arról, hogy változtatni szeretnél a világon, amíg el nem indítod aktívan mindezt a változást a saját iskoládban. It's not up to your teachers. Nem a tanáraitoktól függ. Maybe you elected the subject Lehet, hogy választottál valami olyan tantárgyat, to learn more about the Bible. hogy a Bibliáról majd megtudhass többet. Maybe you've elected personal development character. Lehet, hogy a személyes jellemfejlődés tantárgyát választottad. You can learn things in your head, Igen, itt fönt az agyadba meg tudsz tanulni bizonyos dolgokat, but in your heart comes out the mouth and your actions. de igazából az, hogy mi lakik a szívedben, az a szavaidban és a cselekedeteidben mutatkozik meg. And before I became generous with money, Még mielőtt nagylelkűen bántam volna a I pénzzel, became generous with words. nagylelkű voltam már a szavaimmal. Do you know that I never told my son, Tudjátok, soha nem mondtam azt a fiamnak, you need to give to the poor? ó, hát neked adnod kell a szegényeknek. No. Nem. He sees his dad give to the poor. Ő látja, hogy az apukája ad a szegényeknek. I never give him everything he wants, when he wants it, how he wants it. Soha nem adom meg a gyerekeimnek mindazt, amit csak akarnak, akkor és ahogyan akarják. Do not expect your parents to give you everything you want, when you want, how you want it. Ne is várd el a szüleidtől se, hogy majd ők elárasztanak mindennel, amit csak akarsz, és ahogyan, és amikor akarod. Because if you get everything you want, when you want, how you want it, you will never be thankful for anything. Mert ha mindig mindent megkapsz pontosan, amikor akarod, és ahogyan akarod, akkor soha nem leszel hálás semmiért. And you know what that is right now? És tudod azt, hogy mindez igaz? Apának igaza van? America.
Tudjátok, hogy hol zajlik mindez? Amerikában. I am so worried for the youth in America. Amerikában nagyon aggaszt a fiatalok helyzete. Because they feel like they should be get everything they want, when they want, how they want it. Mert ott igenis úgy érzik, hogy már pedig amikor akarom és ahogyan akarom, akkor kapjam meg. Americans don't know what a refugee is. Az amerikaiak nincsenek tisztában azzal, hogy kicsoda a menekült America például. doesn't know what war is. Amerikának fogalma nincs arról, hogy micsoda a háború. America doesn't know what generosity is for refugees fleeing war. Amerikában nincsenek tisztában azzal, hogy mit jelent nagylelkűnek lenni háborúból menekülő menekültekkel You kapcsolatban. do. De itt tudjátok. And out of example, És ez a példa be activating continually to change the world. tudja, hogyha ez aktív és cselekvő, akkor meg tudja változtatni a világot. My children A gyermekeim are not my students. nem a diákjaim. My children A gyermekeim are my best friends. a legjobb barátaim. Do you want to know how to best teach my kids love? Szeretnétek tudni, hogy hogyan lehet leginkább megtanítani a szeretetet a gyerekeknek? Show them love. Úgy, hogy bemutatjuk If azt. your parents don't love you, Ha szüleid nem szeretnének, or they don't make you feel loved, és nem éreztetik veled, I'm sorry. akkor sajnálom mindezt. If you feel like your parents only look at you and pay attention to you when something is wrong, Hogyha úgy érzed, hogy a szüleid csak akkor figyelnek oda rád, amikor valamit elrontasz, I am sorry. akkor hadd mondjam el, hogy I will sajnálom. tell you right now, Hadd mondjam ezt el most itt. my mom and dad were not perfect. A szüleim nem voltak tökéletesek. And what you could do is what I did. És amit tehetsz, ugyanaz, amit én is tettem akkor, Learn from the good that your parents did for you, tanulj abból a jóból, amit a szüleid tesznek veled, and learn from the bad experiences that they did to you. és tanulj abból a rosszból is, amit neked adtak, és amin átmentél velük. You'll become a better father and a better mother if you think that way. Mert hogyha így gondolkodsz, akkor jobb apa vagy jobb anya lesz belőled. And I'll tell you right now Hadd mondjam el itt nektek, that my children see how I love my wife. hogy a gyerekeim látják, hogy szeretem a feleségemet. My wife, A feleségem, she loves me. ő is szeret I engem. love her. Én szeretem őt. And every month we ask each other 3 questions. Minden hónapban felteszünk egymásnak 3 kérdést. What is something that I'm doing that you want me to stop doing? Van-e valami, amit szoktam tenni, de te azt kéred tőlem, hogy ne tegyem többet? What is something that I'm not doing that you want me to start doing? Van-e valami olyan, amit nem szoktam tenni, de te azt szeretnéd, hogyha elkezdeném csinálni? What is something that I'm doing that you want me to keep on doing? A harmadik pedig mi az, ami neked tetszik, és szeretnéd, hogyha továbbra is tenném? That's my best friend. Ő a legjobb barátom. But I do that for parenting as well. De ugyanakkor a szülői funkciónkra is oda kell figyelni. I think to myself, Azt szoktam gondolni. I have 4 kids 4 gyerekem van, and they're all very different. mindnyájan nagyon különbözőek egymástól. One, my oldest one, A legidősebb he loves to talk. nagyon szeret beszélni. I don't know where he got that from, Nem, fogalmam sincs, ezt honnan but he örököltem. loves to talk. Szeret beszélni. He doesn't stop talking. Egyszerűen be nem áll a szája. He doesn't stop dreaming. És nem áll le az álmodozásról He sem. always has questions. Mindig tele van kérdéssel. And I don't even know the answers to his questions. És egyszerűen fogalmam sincs, hogy mit kéne válaszolnom a And he kérdéseire. talks. De csak beszél és beszél és beszél. And he loves to talk. Szeret beszélni. So I talk to him. Tehát vele beszélek. His younger brother, Az ő öccse, he hardly talks. ő alig beszél valamit. How does he love? Mi az ő szeretett nyelve? He just comes and lays on me and hugs me. Egyszerűen oda jön hozzám, odafekszik mellém, átölel, He puts his nose against mine and we rub noses. összedörzsöljük az orrunkat, We cuddle. ölelkezünk, összebújunk, We play soccer. focizunk, We play video games. videójátékokat játszunk. And my daughters, A lányaim, they're different. ők is különbözőek. They're twins, Ikrek, but they're very different. de mégis különböző egyéniségek. And I learn how to love them differently. És azt tanulom, hogy hogyan kell őket különböző módokon szeretni. When you look at everyone at school, Amikor megnézed az iskolatársaidat, everyone is different. mindenki más és más. But I can almost guarantee
De szinte garantálhatom, that half of your students in your school are going through something difficult. hogy az iskoládban legalább a diákok fele valamiféle nehézségen megy át. You don't know who's going through what, Fogalmat sincs arról, hogy ki mind megy át ott. but you can make a difference De mégis változást hozhatsz if you körülötted. focus Akkor, and go to someone hogyha megnézel valakit, és odamész valakihez, and say, hey, és azt mondod, hé, how are you? hát hogy vagy? I'm okay. Ó, hát jól vagyok. Are you sure? Biztos? Yeah. Igen. No, I don't think that you're okay. Hát szerintem nem minden oké. Tell me what's going on. Kérlek, beszélj, mi zajlik az életedben? No, I'm fine. Nem, jól vagyok. But go back to them later. Aztán egy kis idő múlva menj vissza megint hozzá. Do you know what's amazing, guys? Tudjátok, srácok, hogy mi a csodálatos? I was depressed 26 months ago. 26 hónappal ezelőtt depressziós voltam. I went through counseling. Elmentem egy lelki gondozóhoz. And I want you to know És szeretném, hogyha tudnád, that we all go through ups and downs. mindnyájan vagyunk fönt is, lent is. And I encourage you to tell someone at school if you're going through something. És szeretném, hogyha bátorítanád az iskoládban azokat, akik nehézségen mennek Go át. to a counselor. Hogy menjen el lelki gondozóhoz. You don't need to do this alone. Nem kell egyedül átmenned a I nehézségen. want you to know that's the first thing to get out of depression. Az első dolog, az első lépés a depresszióból való kikerülésben ez. I went through counseling. Én is elmentem a lelki gondozóhoz. I told my counselor what I went through. Elmondtam a lelki gondozónak, hogy min megyek át. He said, "Are you serious?" Azt mondta, komolyan mondod? He said, "I'm so sorry that you went through that." Ó, nagyon sajnálom, hogy ezen kellett átmenned, mondta. And he even cried. És még sírt is. And he made me feel good Ó, jó érzést töltött that el. someone else cried. Valaki sír. Because when your counselor cries, you know it's bad. Mert amikor a lelki gondozót sír, akkor tudod, hogy nagy a gáz. Because the counselor has heard everything. Mert a lelki gondozók már nagyon sok mindent And hallottak. as I talk to someone És amikor beszélek valakivel, and having someone listen to me, és valaki meghallgat engem, my wounds became battle scars. akkor a sebeim begyógyulnak, és harci sebekké fornak össze. That's the first thing to get out of depression. Ez az első lépés ahhoz, hogy kikerülj a depresszióból. Tell someone. Mondd el, beszélj róla valakinek. Connect your heart to your brain. A szívedet és az agyadat, az elmédet kösd össze. Maybe journal Lehet, hogy a naplóírás segít, how you feel. hogy leírod az érzéseidet. The second thing to get out of depression A depresszióból való kikerülés második is lépése. write out a list of 10 things that you're thankful for Írj egy listát 10 olyan dologról, amiért hálás vagy. and read them over your life. És az életedben olvasd fel magadnak. I had that list, Van nekem is egy ilyen listám, but sometimes it wasn't enough. de volt, hogy nem volt ez elegendő. So I made a second list Ezért csináltam egy másik listát. of 3 of the worst days of my life over the last 5 years. I wrote it down. Leírtam a 3 legrosszabb napot az elmúlt 5 évből. And I wrote how it could have gotten worse. És leírtam mellé azt, hogy hogyan lehetett volna mindez még rosszabb. So 2016, Tehát 2016-ban I nearly died. majdnem meghaltam. What's worse than nearly dying? Mi az, ami rosszabb a majdnem meghalásnál? Dying. Hát a meghalás. 2017, I 2017-ben buried my father. eltemettem az apukámat. What's worse than burying your father? Mi rosszabb annál, amikor eltemeted az apukádat? Not being able to say goodbye. I was able to say goodbye. Az, hogyha el se köszönhettem volna tőle, el tudtam köszönni tőle. 2019, 2019-ben there was a grenade at my house. a kézigránátot találtunk a házunknál. A real grenade Egy valódi with a kézigránátot. pin. Olyan, amiben benne volt a biztosító That szeg. was a bad day. Rossz nap volt az. How could it have been worse Hogyan lehetett volna mindez még rosszabb? if my kids found it and pulled the pin? Hogyha a gyerekeim találnak rá és kihúzzák a biztosító I szeget. want you to know Szeretném, ha tudnád, that life is difficult. az élet nehéz, And that's why I'm looking forward to heaven. és ezért várom már azt, hogy a mennybe But legyek. until I get there, De amíg oda jutok, I will do my best addig minden tőlem telhetőt to megteszek, never give up. hogy soha ne adjam fel. I will do my best
Minden tőlem telhetőt to megteszek, make the world a better place. hogy ezt a világot jobb helyét tegyem. And the third thing, És a harmadik dolog, believe it or not, hiszed vagy sem, is one of the most powerful things to get out of depression. az egyik legerőteljesebb dolog, amely ki tud segíteni a depresszióból, It goes hand in hand with you becoming a world changer. az kéz a kézben jár azzal, hogy te magad világváltoztatóvá válsz-e vagy sem. When you help someone else in need, Amikor valakin segítesz, aki szükségben van, it forces your brain to not focus on what you need. akkor ez arra készteti az elmédet, az agyadat, hogy ne arra koncentráljon, hogy mi a szükséged. I'm not saying that you should ignore your pain. Nem arról beszélek, hogy hagyd figyelmen kívül a fájdalmadat. But when you help someone else in need, De amikor segítesz valakinek, aki szükségben van, you realize that when you don't get a miracle, akkor rájössz arra, hogy ha nem élsz át csodát, you can become one. akkor te magad lehetsz a csoda. So those are the three things. Tehát ez a három dolog. How to overcome fear? Hogyan győzzük le a félelmet? Very easy. Nagyon egyszerű. No, it's not. Nem egyszerű. We all have fear. Mindnyájunknak vannak félelmei. Have you Googled what's the biggest fear in the world? A Google-ben rákerestél már arra, hogy vajon a világon mi a legnagyobb félelem? It's public speaking. Valójában az emberek előtti beszéd. You know what the second biggest fear is? Tudjátok, mi a második legnagyobb félelem az Death. emberek között? A halál. You know some people would rather die before they become a public speaker. Tudjátok, vannak olyanok, akik előbb halnának meg, mint hogy emberek előtt beszéljenek. When I spoke for the first time, Amikor először szóltam így nyilvánosság my előtt, palms were sweaty. akkor izzadt a tenyerem, My knees were shaking. a térdem remegett. I didn't know what to say. Nem tudtam, fogalmam se volt, hogy mit mondjak. I had fear of rejection or judgment. Az elutasítás és a megítéléstől féltem. Do you know that the fear of failure will actually cripple you more than having no arms and legs? Tudjátok, hogy a kudarctól való félelem jobban gúzsba köt, mint hogy nincs kezed vagy lábad? Failure is not a conclusion. A kudarc nem a végszó. Listen to me. Figyelj ide rám. You will fail. Igen, kudarcot fogsz vallani. You're human. Igen, ember vagy. What is failure? Mi a kudarc? It's a journey along towards success. Ez a sikerhez vezető út. When you fail, Amikor kudarcot vallasz, you are no less of a person. attól még nem vagy kisebb személy, vagy kevesebb. You think I'm cool. Azt gondolod, hogy én vagány vagyok, But you don't know how many times I fail. de fogalmat sincs arról, hogy hányszor vallottam már kudarcot. Guess what? Na most akkor ezt tudd meg. You don't care how many times I fail. Nem is érdekel téged, hogy én hányszor vallottam kudarcot. And you know that my failure has helped me to become the person I am today. És tudhatod azt, hogy azok a kudarcok, amiket én átéltem, azok arra segítettek, hogy az legyek ma, aki vagyok. So stop telling yourself negative things because you're a failure. Ezért végre ne beszélj többet magadnak pessimista, negatív módon, hogy te egy nagy kudarc halmaz You vagy. know what failure is? Tudod, mi a kudarc? Failure is a process. A kudarc egy folyamat. Failure is my classroom. A kudarc az osztálytermünk. And when you fail, És amikor kudarcot you vallasz, have a choice. akkor választási lehetőséged van. If you fall down, Hogyha elesel, you stay down, és ott maradsz, or you get back up. vagy pedig az, hogy elesel, de felkelsz. You fall down, Ha elesel, you get back up. akkor visszaállsz, felállsz újra. It doesn't matter how many times if you fail, Teljesen mindegy, hogy hányszor vallosz or kudarcot, how many times you fall down. vagy hogy hányszor esel el. I don't care. Teljesen mindegy What számomra. I do care about Ami engem érdekel, is that you get up one more time. az az, hogy még egyszer keljél fel. Turn to the person next to you Fordulj oda a melletted and say, lévőhöz, never give up. és mondd azt, soha ne add fel. I want everyone to stand to your feet. Szeretném, hogyha most mindenki felállna. Ten, 9, 10, 9, 8, 8, 7, 7, 6, 6, 5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1. 1.
We all have 24 hours a day. Mindnyájunknak 24 órából áll a napja. We all have 7 days a week. Mindnyájunknak 7 napból áll a hete. As I travel around the world, you know what the most difficult part is? Tudjátok, mi a legnehezebb része annak, amikor a világon szerte széjjel utazom? Jet lag. Ez az jetlag nevű eltolódás, hogy az időzónák között kell jönni-menni. It's about 4 a.m. Körülbelül hajnali 4 óra van in Texas. Texasban. I should not be in front of an audience to speak. Igazából fizikailag nézve nem tömeg előtt kellene állnom és beszélnem. That's the most difficult part about traveling around the world. Abban, hogy a világot utazzuk, ez a legnehezebb rész. The second most difficult part A második legnehezebb dolog, is when I travel without my family. amikor a családom nem tudott lenni velem, ahová megyek. So why do I do what I do? Tehát akkor mit teszek ez ellen? To tell you this, Hadd mondjam el ezt nektek. we all have time Mindnyájunk rendelkezésére áll az idő, until we have no more time left. egészen addig, amikor már senkinek nem lesz ideje. And no one knows when I'm going to die. És igazából senki nem tudja azt, hogy én mikor fogok meghalni. I could die today. Meghalhatok akár ma, I could die next year. meghalhatok jövőre, I could die at 88. meghalhatok 88 éves I koromban, could die in a plane crash, meghalhatok repülő in a car szerencsétlenségben, crash, vagy egy autóbalesetben is, cancer. vagy rákban, I will die. de meg fogok halni. My spirit goes to heaven, A szellemem, a lelkem elmegy majd a mennybe, but I die de meghalok physically. a testemben. And while I'm here, De amíg itt vagyok, I am careful with what I do. odafigyelek arra, hogy mit teszek. I'm careful with what I say. Odafigyelek arra, hogy miről beszélek. And I want to tell you right now, És most szeretném azt nektek elmondani. I'm going to do something Most szeretnék valami olyat tenni, that's never been done here. amit itt még nem tettünk. In this audience, Itt veletek közösen még nem tettünk ilyet. I've done this 300 times, 300-szor már csináltam ilyet, and I want to do it here. és most szeretném itt veletek is ezt megcsinálni. Why am I about to do something? Miért szeretném ezt, majd amit most csinálunk, megcsinálni? Because I've talked a lot. Azért, mert sokat beszéltem. It's gone in your ear, Bement a fületeken, and right now it's in your brain. és most ott van valahol az agyatokban. Some of it has gone to your heart. Van belőle olyan, ami elért a szívetekig. But I want everything I've said De szeretném, hogyha minden, amit mondtam, to go in your ear, bemenne a fületeken, in your brain, az elmétekbe, az agyatokba, in your heart, és aztán a szívetekbe, and out your fingers. és aztán megnyilvánulna az ujjaitokban is. If it doesn't go to your fingers, Hogyha nem jut el a végtagokig, your actions, a cselekedetekig, then this was a complete waste of my time. akkor csak az időmet vesztegettem. It's never a waste of time Soha nem időveszteség viszont. because I planted seeds. Azért, mert magot hintettem el. And some seeds take time to sprout. És van olyan mag, aminek időbe telik, míg ki kell. But some of you got everything. De vannak itt közöttünk olyanok, akikben már mindez végbe ment. And I want to prove to you some things És most szeretnék valamit bizonyítani nektek. in an incredible way. Hihetetlen módon. But I need two things from you. 2 dolgot kérek tőletek. I need your trust, Egyrészt, hogy bízzatok bennem. and I need your full cooperation. Másrészt pedig, hogy működjetek közre. For 3 minutes. 3 perc az egész. In a moment, Majd mindjárt, not right now, nem most, majd mindjárt. but in a moment, Majd mindjárt. I've done this 300 times. Már 300-szor ezt megcsináltuk. In America, Amerikában in other countries, és más but I've never done it here in Hungary. országokban is, de itt talán még nem. And so I'll tell you right now. Tehát most hadd mondjam ezt el. In a moment, I'm going to get you to put your hand up in the air, one hand in the air. Először azt fogom kérni tőletek, hogy az egyik kezeteket tegyétek föl magasra. But not yet. Nyújtsátok fel. Most Not- még nem kell, not majd yet. mindjárt. In a moment, I'm going to get you to put your hand up in the air. Tehát majd mindjárt meg foglak kérni benneteket, hogy a kezeteket emeljétek fel. And your hand needs to be high up. Méghozzá jó magasra nyújtsátok And your fel. hand needs to be open.
és nyitott tenyérrel nyújtsátok ki a kezeteket. And then at that point, És majd akkor I'm going to ask you then to bow your head and close your eyes. Majd akkor azt fogom kérni tőletek, amikor mindenki felnyújtotta a kezét, hogy hajtsa meg a fejét, csukja be a szemét mindenki. Why am I doing this? Miért tesszük ezt? Because I'm going to ask you 4 highly sensitive questions. Azért, mert 4 nagyon érzékenyen érintő kérdést fogok feltenni majd. That I don't want your neighbor in front of you, behind you, beside you to know the answers to these questions. És nem szeretném, hogyha a körülötted ülők, előtted, mögötted, melletted ülők meglátnák, hogy te mit válaszolsz. When I say a question, Amikor kérdést majd felteszem, if your answer is a yes, hogyha a válaszod igen lesz, you will simply put your hand in a fist. akkor azt szeretném, hogyha egyszerűen a felnyújtott, nyitott tenyeredet ökölbe szorítanád. That way no one knows your answer. Ilyen módon senki nem érzékel, hogy mit válaszolsz. So I need your trust, Tehát szeretném, ha megbíznál bennem, and I need your full és cooperation. szeretném, hogyha teljesen közreműködnél ebben. Will you give that to me? Megadod nekem ezt, hogy együttműködsz velem? Okay. So Rendben. right now put your hand up. Tehát akkor most kérlek, mindenki emelje fel a kezét magasra. One hand. Az egyiket. Open your hand. Nyissa ki mindenki a tenyerét. Stop talking. És most már senki ne beszélgessen. Bow your heads. Hajtsuk meg a fejünket. Close your eyes. Csukja be mindenki a szemét. Everyone here. Mindenki, aki itt van. Bow your heads. Hajtsátok le a fejeteket. Hands nice and high. És a kezeket szépen magasra emeljétek fel. First question. Első kérdés. Put your hand in a fist if you've actually thought of committing suicide. Kérlek, zárd ökölbe a kezedet, akkor, ha már gondoltál arra, hogy öngyilkos legyél. Open your hand. Jó, nyissa ki mindenki a tenyerét. Keep your heads bowed. Továbbra is hajtsuk meg a fejünket. Please keep quiet. Kérlek, csendesedjetek el. Second question. Második kérdés. Put your hand in a fist if you've actually attempted suicide. Kérlek, zárd ökölbe a kezedet akkor, ha már konkrétan követtél el öngyilkossági kísérletet. Open your hand. Jó? Nyisd ki a tenyeredet. Third question. Harmadik kérdés. Put your hand in a fist if you've tried to commit suicide because of a brokenness at your home. Zárd ökölbe a tenyeredet, a kézfejedet akkor, hogyha a családod miatt próbáltál meg öngyilkos lenni. Open your hand. Jó, nyisd ki a tenyeredet. Last question. Utolsó kérdés. Put your hand in a fist if you've actually tried to commit suicide because of bullying at your school. Kérlek, zárd ökölbe a tenyeredet akkor, hogyha az iskolai kiközösítés és bántalmazás, szekálás miatt próbáltál meg öngyilkosságot elkövetni. Open your hand. Nyisd ki a tenyeredet. Put your hands down, open your eyes. Jó, letehetitek a kezeket, kinyithatjátok a szemeteket, You may be seated. és foglaljatok helyet. I want to say thank you for your cooperation and thank you very much for your trust. Szeretném megköszönni a bizalmatokat és az együttműködéseteket. Would you like to know the answer? Szeretnétek tudni a választ? There are 11,000 people here, Itt olyan 11 000-en vagytok körülbelül, and as I saw your hands close, és ahogy láttam és felmértem, hogy körülbelül hányan szorították ökölbe a kezüket, I extrapolate what I see. az alapján határozom meg, hogy összesen körülbelül hányan lehetnek. Out of 11,000 people, A 11 000 jelenlévőből over 1,000 people have thought of committing suicide. több mint 1000-en gondoltak már arra, hogy öngyilkosak legyenek. 1 in 10, Körülbelül 10-ből 1, pretty much. olyan nagyjából. Out of 11,000 people, A 11 000-ből 250 people have actually attempted suicide. olyan 250-en körülbelül már próbálkoztak az öngyilkossággal. That's a lot. Ez sok. It's 1 in every 40. Ez 20 Is körülbelül. it? Wait, 10%, 2%? No, 1 2%, yeah, 2%, 3. Anyway, 250 out of 11,000. I don't Tehát know the math. körülbelül 250 a 11 000-ből. Yeah, 3%. Olyan 3.
valamennyi That százalék. means 3 in 100. Ez körülbelül 100 emberből 3-at jelent. 1 in 35. 1 a 35-ből nagyságrendileg. Now, we don't know who said what, Azt nem tudjuk, hogy ki mit mondott, but I'll extrapolate the last 2 questions. de az utolsó 2 kérdést szintén így szeretném meghatározni. Of the 250 people who have attempted suicide, A 250-ből körülbelül jelenlévőből, aki már próbálkozott öngyilkossággal, there were about 80 to 90 körülbelül 80-90 azok száma, who've already attempted to commit suicide because of a brokenness at home. akik a saját összetört családjuk miatt próbálkoztak ezzel. And about 50 És körülbelül 50, who attempted suicide because of bullying at school. körülbelül 50-en próbálkoztak öngyilkossággal az iskolai kiközösítés és erőszak vagy szekálás miatt. So I want to ask you, Tehát szeretném azt a kérdést feltenni neked. does that go to your heart? Vajon megérinti ez a szívedet? You know, if I were you, Tudod, hogyha te lennék, and I found out that there's a couple people at my school who actually hate their life so much because of gossip and bullying at school, és hogyha arra jönnék rá, hogy az iskolában van legalább 1-2 olyan valaki, aki utálja az életét a pletyka és a kiközösítés és a szekálás iskolai bántalmazás miatt, I would do everything I can akkor én minden tőlem telhetőt megtennék, that when someone gossips, hogy amikor valaki pletykál, that I do not spread it. akkor én ne terjesszem tovább azt a pletykát. When someone teases someone, Amikor valaki mást szivat, I stand up for them. és heccel, akkor kiálljak azért a másikért. This is how the world changes, Mert így változik meg a világ. with love. Szeretettel. And the world will not change without you. És a világ nem fog nélküled You megváltozni. can't change a country without changing your school. Nem változtathatsz egy egész országon, ha nem változtatsz először az iskoládban. It's love, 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 love. Szeretet, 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 szeretet. Szeretek, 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 szeretek. It's love. Szeretet. So I want to ask you, Tehát amikor azt kérdezem, will you love yourself? hogy szeretnéd-e saját magadat, Will you love each other vajon fogod-e a másikat is szeretni, like never before? úgy, ahogy eddig soha? Your teachers will not stop bullying. A tanáraid nem tudják leállítani az iskolai heccelést és kiközösítést. They cannot stop it at your school. Nem tudják leállítani és megállítani az iskoládban ezt. You want to know why? Tudjátok miért? They cannot. Mert egyszerűen nem képesek rá. But you can. De te meg tudod. You can. Te meg tudod. So what will your school do differently today? Tehát akkor mi lesz, ami másképp fog menni az iskoládban ma? Especially if you're a Christian school. Főleg, ha keresztény iskoláról beszélünk. Don't tell me you're a Christian, Nem mondd azt nekem, hogy te keresztény vagy, but you don't act like one. de nem úgy viselkedsz, mint a keresztények. If you tease somebody, Hogyha valakit heccelsz, you are not a Christian. akkor igazából nem vagy keresztény. You're not a Christian. Akkor nem vagy keresztény. You swear, Káromkodsz, you're not a Christian. nem vagy keresztény. You don't know God. Akkor nem ismered Istent. So especially to the Christian school students, Tehát most a keresztény iskolák diákjainak szólok elsősorban. stop bullying. Állj le a hecceléssel. Let's stand. Álljunk fel mindnyájan. I want you to stand military style. Szeretném, hogyha ilyen katonaság módja szerint vigyázban állnánk, I want you to look at me. és szeretném, ha rám néznél, And in a moment, I want you to repeat after me. és majd mindjárt arra foglak kérni, hogy ismételd majd utánam Something that is a declaration. valami olyasmit, ami egyfajta ilyen
line by line after my translator. Valamiféle nyilatkozattétel lesz, sorról sorra fogunk menni, és a tolmácsom után majd ismételd el. But when you repeat him De amikor ismétled, amit ő mond, in Hungarian, magyarul, don't do it softly. akkor azt kérem tőled, hogy ne lágyan mondd ezt el, Be loud, hanem beszélj hangosan, like you mean it. úgy, mintha ezt komolyan is Are gondolnád. you ready? Készen állsz? Do you trust me? Bízol bennem? Do you trust me? Bízol bennem? I today make a decision Én ma olyan döntést hozok, to love myself and love others. hogy szeretem magamat, és szeretem másokat. I will never give up. És soha nem adom fel. I want to change my school. Szeretném megváltoztatni az iskolámat. I want to do my best Minden tőlem telhetőt megteszek. I want to dream big, Nagyot álmodom. and I want to change the world one person at a time. És megváltoztatom a világot személyről személyre. I want my school to stop bullying. Azt akarom, hogy az iskolámban And I know that leálljon a heccelés. that starts with me. És ez velem kezdődik el. Now turn to the person next to you, give them a high five or give them a hug. Most fordulj oda a másikhoz, adjál neki pacsit, vagy egy nagy ölelést. Beautiful. I want to tell you all I love you. Szeretném mindenkinek elmondani, szeretlek benneteket. Did you enjoy today? Élveztétek ezt a mai alkalmat? You want me to come back to Hungary? Szeretnétek, hogyha máskor is visszajönnék? I love you. Szeretlek benneteket. Thank you so much for your love. Nagyon köszönöm a ti szereteteteket is. God bless you. Isten áldjon meg mindenkit. And I'm going to bring up Subby. Szabit hívom. No? Yes? Nem? De? Can we thank Never Give Up Foundation again? Hálát adhatunk a Nem adom fel alapítványnak is? Megköszönhetjük nekik? Thank you, Never Give Up. Köszönöm, Nem adom fel alapítvány. Thank you, Miklos. Köszönöm, Miklós. Thank you, everyone. És köszönöm mindenkinek. Nehéz megszólalni Nick után, de azt gondolom, hogy egy óriási nagy tapsot, sikítást a Nicknek. It's difficult to speak after Nick, but let's give a big shout. Ha megengeditek, akkor mondhatom Nicknek a ti nevetekben, hogy ti is szeretitek, és köszönjük, hogy eljött. Akkor hangosabban mondjátok, hogy igen. Szuper, és üzenjük a családjának, meg Nicknek, hogy ők se adják fel soha. Nem ad a 3-ra, nem adom fel, jó? 1, 2, 3. Nem adom fel. Nagyon-nagyon szépen köszönjük Nicknek, óriási köszönet. Nagyon szeretünk téged, és várjuk, hogy megint gyere Magyarországra. És zárásként pedig Nem adom fel, még ad egy dalt, azt hallgassátok meg, kérlek, foglaljatok helyet, és a tanároknak szeretnénk üzenni, hogy fogunk küldeni egy kérdőívet ezzel kapcsolatosan, amit szeretnénk, hogyha kitöltenétek, és szeretnék tőletek kérni egy nagyon nagy tapsot azoknak az embereknek, akik elképesztően, még ne tapsoljatok, akik elképesztően sokat dolgoztak, hogy ez létrejöhessen, a munkatársaim és az önkéntesek. Most jöhet a taps nekik.
És tudjátok, hogy mi a közös Nickben és bennem? Az, hogy mind a kettőnknek ott van a szíve, és nektek is ott van a szívetek. Mi soha nem adjuk fel! Halljuk az együttest! Köszönjük Egy-kettő szépen! nagy sikítás! Ez az! Tedd fel a kezed! Gyere! Amíg a kezemet fogja, néhányam olyan igazi jó barát. Engem semmilyen cél nem érhet el. Búcsúzol minden kézzelapásba, úgy tapsolj meg énektársam, gyere! Jöhet jég, mely megfagyasztja a vágyakat. Jöhet jég, mely a lelket ropja el. Mert amíg a kezemet fogja, néhányam olyan igazi jó barát. Engem semmilyen jég nem érhet el. A boldog percsekért egy újabb hónapért tovább menni kell. Soha nem adom fel, Nem kísérhet újra a magán. soha nem adom fel, Nem jöhet a szomorú délután. soha nem adom fel. Fogja egy igazi jó barát. Így együtt soha nem adjuk fel. Jöhettél, megkonyak egy hozzá a hó alatt. Jöhettél, mert tavaszra szenvedjek. Mert amíg a kezemet fogja, néhányam olyan igaz jó barát. Engem személyeknél nem érhet el. Soha nem adom fel, nem kísérhet újra a magán. Soha nem adom fel, nem jöhet több szomorú délután. Soha nem adom fel, a kezemet fogja egy igazi jó barát. Így együtt soha nem adjuk fel, soha nem adom fel, soha nem adom fel, soha nem adom fel. Így együtt soha nem adjuk fel, soha nem adom fel, soha nem adom fel. És aki ezeket a gyönyörű Soha nem adom fel. írta, és aki nélkül ez az együttes most nem állhat ezen a Így színpadon. együtt soha nem adjuk fel, soha nem adom fel. Nem kísérhet újra a magán, soha nem adom fel. Nem jöhet több szomorú délután, soha nem adom fel.
Köszönjük szépen a Nem adom fel együttesnek, köszönjük nektek, és egy nagyon-nagyon fontos, köszönöm Zoli, nagyon fontos, hogy online, akik követtek bennünket, nekik is küldjünk egy nagyon nagy tapsot, mert sokan nem tudtak eljönni a betegség miatt. Úgyhogy nekik is egy nagy tapsot kérünk szépen. Köszönjük, hogy itt vagytok, jó utat, és sok-sok boldogságot, és vigyázzatok magatokra. Sziasztok!